Yo, sziasztok srácok! Itt vagyunk, itt Freezy-vel és a Proctorral. Sziasztok! Hello. Na, és hát a mai nap el fogunk látogatni a Backrooms-ba. Amiről hát nekünk nincs még experience-ünk a Freezy-vel. Hát a Proctor már elvég jártott. És hát ezek szerint ki is jutott élve. Bennem is jártak már. Hogy micsoda? Homokban. És akkor tudunk benóklippelni a Backrooms-ba. Gyere ide Balázs, Várjál már. De mit kell csinálni? Itt meg kell suffocate-elni magad. Az nem Menj, tudom menj, mi. menj. Gyere, állj már be a lukba. Ugorj! Ha bazzeg. Akarom! Azt a kurva. Aha. Aha. Ez nagyon kemény, mi ez? Hát azon mennünk kell. Tesó, Azt a... itt a izének, a Charlie Kirknek úgy lenyomata. Kinek? Charlie Kirk. Ja, biztosan. Menjünk. Együtt kéne maradnunk, nem? Nem ártana, hogyha együtt maradnánk. Ó, erre jó sötét van. Meg... Találnunk kell egy ilyen De nem fehér menjetek el, ajtót nyátok! kerestek. Jó, én a prokotot követem, hogyha ő... Jaj. Bazzeg, nem maradt. Vissza. Ne! Gyertek erre jó sötét. Gyertek ma. De majd lehet. És hogy... De hallod, merül a kajám. Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you. Ne, ez nem lesz így jó. Ez Ja, semmi, azt ez mondom, semmi. erre, nem? Ajaj. Jó, jön, már jön. Tesó, már jön. De mi Tesó, jön? Itt van, hát nem. Lebron. Paki. Semmi nem merjen jönni, mert beütöm a monitort. Ami nagyon össze fogom fosni magam, hogyha itt valami szőr nekem ugrik. Mi a faszod ez a világítás, geci? Az itt mint lépcső. Nem, ma Can I megint. get Can I get to the front office, please? To the front office. Thank Azt mondom, annyira bele van szarva az. Csak hívják az izé, front office-ba. Nekem itt egy ilyen Most csáv, tényleg, az- ilyet ne játszunk, ez nagyon ijesztő. Jó, akkor mehetett el fel. Eddig is voice chatem voltam, te tard. Azt a kurva Milán, eddig is itt voltál velünk, bazzag. Ne üssek, nem mucsaröcsögjél, mert baj lesz. Mi van? Mi? Milán, mennyi 2 meg 2? Ne! Ez nem az igazi, nem az igazi! Ne! Nem az igazi! Noise suppression. Milyen noise suppression dumál? Ne! Beszélj. Ez az igazi, ez az igazi. Dehogy ez nem az igazi. De ez nem az igazi, tényleg nem az igazi! Te fussál meg guggolgatott, ez nem az igazi! Ne! Ez csak az guggolgat, ami izé, az a fék. Nézz hátra jön. Itt van, erre, gyere! Bazzag, de előbb mit volt már? Hallasz? Jön! Ne üssek, nem mucsaröcsögjél. Miről beszél? Nem, ez tényleg nem ő. Mucsaröcsögésről beszél. Tesó, nincsen sprintem. Nekem sincs. Nem jön. De ott van. De hogy ne jönne? Tényleg meg fuss. Bazzag, és ilyenkor hol tűnt ő amúgy? Nem tudom. Ne! De nem bárol. És vissza fog változni? Hallottok? Nem hallunk. De ez ő. De hogy ő, ez nem ő. Hallottok? De ezt eddig nem mondta. Nem change-eli. Beszélj. Igen, beszélek. Ez ő, azon beszart. Nem, ez nem ő! Mondom, hogy nem ő. Fussál! Ó, keci! Ott van, ott szerintem ott a lejárat. Merre?
Vissza fog változni? Vissza fog még változni? Proktor. Igen, pusztál! Ez mi? Ne, ez nagyon nyomja végig. Ne, meg fog grépelni. Ne. Ez te vagy Proktor? Proktor? Jele voltam némítva. Itt álltam a sarokba és lámpát lekapcsoltam, bazd meg. Geci. Azt a kurva, és így elsétált Hallasz, mellettem. Proktor? Na fejezd be, hülye gyerek. Nem most, áll! most teleportáltalak ide. Kajog? Na ezt néztem, itt világít, nézd. De emelen hol van? Nem tudom. De Várj, a nézd, kordit itt lehet világít. nézni? Nem lehet. Ó. Itt világít a fal, látod? Szóval ennek a másik oldalán lesz a izé a kiárat. Gyere, még menjünk körbe. Nekem van csak olyan. Várjál. Ó, tényleg! Itt van! Proktor! Várjál. Gyere! Gyere itt van. Jó, majd mindjárt. Jó. Szerintem jó, akkor teleportál minden. Ez mi? Itt vagytok? Itt vagy? Fú, az egy, tudod mi történt? Megjelent a skinball. Tudom, hallod, nekem annyi történt a screenemen, hogy megjelent egy ilyen csávó, ilyen izé mosolygott, és az ilyen mindenkinek van. Nem. És végig láttad, hogy mosoly? Hallotok? Ne, igen, annyit az Igen. ilyen mosolyog, és aztán ilyen full ilyen feketeség lett. És hallottam fullba, hogy beszéltek, meg minden, és nem tudtam csinálni semmit. Azt már láttam, hogy leült. Na itt már, itt a kaja, itt a kaja. Itt a kaja. Hogy üldözöl minket? Ne. Na most jönnek a mosolygók. Láttok, mosolygottak bújni. Engem sebzett valami. Csak így... Csak egy PNG, csak egy PNG. Nem fog megtámadni, csak hogyha... De jó, csak egy PNG. Ne. Hol? Rá kell nézni, hol van? Én látom. Hol van? Ott mögötted. Ne, meg fog murdálni. De hol van? Nem tudok. Ránéz! Ne! Ne! Proktor hal. Ez nem a Proktor. Jó! Ne! Ez nem... Ez nem a Proktor, ez kétszer nem a Proktor. Ne csináld ezt. Ne, kérlek, ne! Nézzetek rá! Nem! Ez nem. Ne! Ez nagyon jó. Ez én vagyok. De hogy vagy te? Menj innen! Hogy vagy? Ne, de ez tényleg ő. Jó, ez tényleg ő. Ez én vagyok, adjátok vissza a kajámat. Adjatok a kajámat, de... Kurva anyádat szopad. Ez nem vicces. Összeszartam magam. Én is. Na, merre kell menni? Nem, de hogy menjünk visszafele. Haha. Itt van, szerintem ez az. Ez az, gyertek. Ja, nehéz
Na. Most fel kell menni. Menünk. Előre. Ez ilyen sewers. Nekem emailésem van. Nekem is. Várjatok meg, mert le vagyok maradva. Ne! Nekem ilyen is. Gyere erre, gyere erre. Merre? Oda! Ó, pool rooms. Ja. Mi a fasz? De ez nagyon kemény, milyen? Hallod, nincs is benne Már nem működik shader? a flashlight. Igen. Nem, hát ez modos. Anyád, anyád. Damn, ez nagyon kemény. Ja, de most kapcsolok, nincs benne replay mod. Ezt adjátok. Ez mi? Nem szabad a vízbe lenni, nem menjetek a vízbe. Biztos? Kurva! Igen, menjetek. Azt csinálod? Csak kaja. Ne! Kérlek, ne! Mi a faszomba? Ne! Ne, kérlek, ne akarok. Hallod, megfog. Itt van, megjöttünk. Ide kell jönnünk. Ó, de jó. Vagy ugrok egyet. Azt a kis pancsi. Tök, hogy nem lehet sprintelni a büdös lépcső. De lehet. Sprintelj már! Sprintelek! Dehogy sprintelsz, én Ja, fülgő. mert 3 kajacsíkommal jó sem megy. Na nézd meg, a Proctor csal. Büdös gyermeket halálába! Azt ez mi? Anyádat! Ez az a izé? Hoppa, erre. van. Amerre fúj a szél arra. Hát arra megyek. Jó. Erre dőlnek a füvek. Na végre reggel. Vagy... Mind a ketten meghaltatok egyszerre? Mi nem haltunk meg, miről beszélsz? Azt a senkit nem versz át, egy büdös nulla. Ezt nem hiszem. Nem, ez nem lehet igaz már megint. De most ahogy tudod, csak prankel minket, szóval Nem is szarok. Ne, de ne! Nem, ez tényleg nem ő. Top 10 ő. Végzik le Gyere. vagy némítva terre. Dehogy vagyok lenémítva. Igen? Igen? Hol van voice activation threshold? Figyelj le. Ez egy nulla amúgy. De tényleg. Na menj, mehet. Nem pushat alkalom vagyok. Frézik, le vagy némítva terre. Nem, ez nem ő, de nem már megint prankel. Ez egy büdös Ez egy tarnó ez az ember. Ez most játszottam az horror játékot. Ez mi ez a 99-esen kocka? Koca.
Nem, ez nem ő. Ez nem ő. Ez nem, ez tényleg... Azt a kurva. Fuss. Ma'am, I do not know you. You sure it's not another building for real? Ne, elindult valami a háttérben. El fog kapni. Ne, elindult a YouTube Shorts. Ne, ez követ. Ne! Ne! Proctor, ne prankelj, kérlek! De én már kim voltam. Ja, ó. Retard. Ja. Ennyi volt. Dumbass. Jaj, ma ugyanitt voltam. És a prokot? De Prokot az a büdös skinwalker lett. Az a vicces, hogy egy ilyen büdös buildinget már 1000 éve találtunk. Ja, amúgy igen. Hát a És spawnunkon bazdmeg nem ott mentünk volt. bele. Srácok, köszi szépen, hogy végignéztétek ezt a horribilis videót. Remélem még szeretnétek ilyen videókat nézni, mert ha szeretnétek, hanem még fogunk ilyet csinálni. Nem tudjuk, hogy milyen moddal, ha van ötlet. Epstein szigetére fogunk következőre elmenni, gyerekek. Igen, 24 órára. Vagy van ötletek, azt írjátok le kommentben, és gyertek be Discordra, mert akarunk majd hostolni egy ilyen scriptelt Minecraft SMP sorozatot akarunk csinálni, mint mondjuk külföldről a Perotéknak a Unstable SMP-jük, és ja, ehhez sok ember fog kelleni, meg sok erő és energia, szóval, ja. Na, kussoljatok! Ez, Ciao.